Sziasztok! Sokszor nem tudjuk, hogy mit rejt egy ilyen gyönyörű szép ajtó. Lehet, hogy egy kincset, lehet, hogy egy ladát, lehet, hogy egy trabantot, lehet, hogy semmit. Nézzük meg, hogy mi van az ajtó mögött! Na sziasztok, üdv a mai adásban, garázslátogatáson vagyok, nem másnál, mint Józsa Edvinnél, aki új projektbe vágta bele a fejszéjét, méghozzá egy... Lada 2107. Ami mögöttünk látható kis gyönyörű kis autó. Mit kell tudni erről a kis gépsárkányról? Mi lesz a sorsa? Na, pénztemető. Pénztemető. Viszi a pénzt, de hozni nem hozza. Hozni nem hozza, egyelőre. Egyelőre csak viszi. Így van. És mivel a terv? Mit szeretnél? A nézőket kiszolgálni vele, látványban. A nézőket? Na, nagyon helyes. Látjátok, ezt olyan jó hallani, hogy valakinek ez a terve. Úgyhogy motorról mit kell tudni? Milyen motor kerül bele? Vagy mi van benne? Most jelenleg van egy ilyen 1-5 diszkált. Ja? Igen, ez egy motorház megtartó. Motorház megtartó, igen. Tehát nézzük meg itt akkor a motorház megtartót, igen. A tető megtartó. Hát kicsit piszkált. Röviden. Lóerőt nem tudom. Milyen karburátor van rajta jelenleg? Zsukkarbi. Picit hangolgatni kéne még hozzá, meg ilyenek. De úgy vagyok vele, hogy szerintem ez egy olyan dolog, hogy az jó az, hogy van rajta. Hagy kapja a benzint. Hagy kapja a benzint. És mi a tervele? Ez marad rajta, vagy pedig valami más fog rákerülni? Hát tervek szerint egy fekvő. Karbi lesz rajta, 240-es Delorto, az van terve, hogyha már lód, akkor legyen kövér. Így van. Ha majd nyomjuk neki a gázt, akkor már menjen keresztbe rendesen. Hát igen, mert mindenki hogy szereti látni a ladákat, igazából úgy, hogyha keresztbe megy. Edwin szereti keresztbe tenni neki, igen, azt tudjuk. Igen. Váltó, diffi, ilyesmi? Hát heggesztett diffi van benne, uh-huh. Utcai 4-es váltó van, menesztőtárcsával. Erősített hardival, új alajjal, más áttétel van a váltónak, úgyhogy hát utcai kiosztás. Utcai kiosztás. Nem ez a visítós kategória, hanem... Nem a sírós váltó van alatt, még nem? Nem, de majd lesz olyan is. Terve van. Igen, de ha meggondolom magam, leengedem az olajat belőle, akkor sírni fog. Végülis igen, ezért mondtad, hogy ez pénztemető igazából, igen, nem? Igen. Pénztemető, mert már most tervezett, hogy a fizetésednek a 98%-át ebbe költöd bele. 101%-át. Igen. Nem tudom ti, hogy találkoztatok-e már hasonló szituációval, hogy esetleg az autótokba több pénzt költöttetek bele, mint amennyi van. Lehet, hogy ez már egy pár emberrel előfordult. Az biztos. Az biztos. És mikorra tervezett, hogy mikorra leszel ezzel kész, ezzel a kis munkával? Hát én őszintén megmondom, hogy egy Lada soha nincs kész. Soha nem is lesz. Mert mindig lesznek olyan dolgok, hogy fejleszteni kell, hogy na most egy kis motor, na kis futómű, beltér, ez az amaz. És biztos, hogy nem lesz, hogy ez valami is kész legyen. Hát igen, ez inkább csak mindig csinálsz rajta valamit, mindig tervezel rajta valamit, mindig így még van. Egy kis plusz bele. Mert másabb lenne, hogyha rengeteg pénzed lenne, és akkor azt mondanád, hogy hát, az kész. Igen, de ahogy szokták mondani, nem jó helyre születtünk. Mi jó helyre születtünk, csak igen. A többi dolog nem... Csak a többi dolog nem úgy alakul itt a környéken, ahogy kellene, de hát na, ez egy másik sztori, úgyhogy... Nagyon jó. És a belsejével? Nézzük meg a belsejét is az autónak, hogy hol tartunk vele. Van benne jelenleg két kagylőlés, két csővázas kagyló, jelenleg egy darab 4 pontos öfforgó, csatos vastag, egy jó kopott velúr kormány. Sport feeling megvan, illatosító van benne. Valahol van? Lehet, biztos. És mi a terv? Egy kis csövezés, hogy valamit gondolsz bele majd? Hát, ha ezek a szabályok, amik majd most bejönnek, és kötelező lesz a cső, akkor igen. Akkor muszáj lesz valamit, hogyha amatőrbe is venni akarsz. Igen, majd ez még kiderül, ezt még nem tudjuk pontosan ugye a mostani szabályozást, hogy mi lesz ugye, úgyhogy változás volt a MNAS-ben, aztán meglátjuk, hogy amatőr versenyzésben ez mennyire fogja befolyásolni az embereket, kedves versenyzőtársainkat, meg mindenki mást is, ugye, hogy ez... Hogy rakunk bele vízvezetékcsövet. 90 fokos könnyök, még
karmantyú, gyorsan összecsavarozzuk, és akkor jó. Régebben, amikor a NASCAR elkezdődött, és kötelezővé tették benne a csövezést, azt csinálták meg, hogy igazából egy ilyen nagyon vékony lemezcsőt tettek, csak beletették, mert azt mondták, hogy a cső nem jó, mert ugye csak plusz súly. Így van. És mondjuk ők amerikaiak. Látványnak, hogy meg legyen benne az jóva. Igen, ők amerikaiak, tehát ők eléggé bevállalósak voltak, mondjuk azt már én sem merném mondjuk megtenni, hogy egy 300 km-es órával egy körversenyen mondjuk. Hát na, igen. De hát a versenyszellem. Így van, így nekik van. Még nagyobb volt a... Igen, a zsebük. A zsebük, még lejjebb lógott, igen. Úgyhogy... Nem úgy, mint a miénk, hogy üres. Igen. Úgyhogy... Szuper kis autó. Fényezése maradni fog? Nem, metálpiros lesz. Metálpiros lesz. Így van. Már meg is hozzá a festék, egy gyöngyház metálpirost kap, egy Renault szint, le lesz lakkozva. Vagy ezek maradnak benne és le lesz sötétítve körbe az üvegek, vagy műanyag elhúzhatós. Versenyablak. Így van. Könnyítve lesz az is. Így van. Hát annyi, hogy nem lesz ugyebár kivágva, ugyanúgy megmarad, ugyanúgy be lesz téve a helyére. És akkor annyi, hogy ugyebár elhúzhatós. Meg akkor gondolom hátulra is műanyagot teszel be oldalablaknak. Akkor már beteszem oda, akkor oda is veszek hozzá. Jó, és ami most rajta látható, ugye egy Alessio Felli van rajta, sokküllős az autón. Ladánál maradhatatlan kellék. Igen. Alessio. Jó száros, jó piszkos, jó poros. Ez azt jelenti, hogy működik is? Hát persze, így van. Indítható állapotban van. Indítható állapotban. Mozdítható. Mozdítható. Esetleg igen. Be is lehet indítani. Nézzük meg, beindul-e. Nézzük meg. Ebben a jó hidegben. Hát igen, azt hozzáteszem, hogy azért kint is nagyon barántiba is most mínusz 4 fok körül van. Be van kötve benne, meg minden, és akkor ennyi. Nagyon szuper. Én nem gondoltam volna, hogy így beröffenézél fél fordulatra. Hát, ha jó bevalő vagy gyújtás, akkor biztos. Nem rossz hangja van azért a kis gépsárkánynak. Nem rossz hangja van. Lehetne neki jobb is. Figyelj, most mivel projektautó még, és ha jól tudom, még azért az elején vagy ennek a projektnek. Hát igen, mert volt előtte egy másik, majdnem, hogy 4 évig volt meg. A sötét színű, az nagyon is ismerik szerintem, dekor volt rajta. Ózra került. Így van, a kengyelfutó gyalogkakukkos, az így van. Körülbelül 4 évig az enyém volt. Hát ő tényleg nagyon sok volt vele foglalkozva. És akkor ezek voltak, ezek a klasszik előfutók. Nagyon szerettünk rajta vele menni. Tényleg előtte valónak már bújtuk a motort, hogy minden rendben legyen vele. Ne legyen az, hogy most ott valahol lerobbanunk vele, vagy valami. És nagyon jó éreztük vele magunkat. És egy hirtelen döntés volt, nem volt használva, bérelve volt a garázs neki, eladtam. De nem hülyeség tehet, volt? Hát igen, nem tehet bele 2-3 hónap, és nem bírtam ki. Úgyhogy úgymond ez a ő klónja, ugyanúgy az a driftinges kiírás, az volt az első, hogy az már rajta legyen. Ugyanúgy a küllős kerekek, a koronítás kiírás, hogy az már rajta legyen. Csak annyi, hogy ugyebár nem ez a sötét kék, ez a diplomata kék szín lesz, hanem most metálpiros lesz. Metálpiros lesz. Így van. Egy kis változatosság. Nem mindig teljesen ugyanaz legyen. Hát annyi, hogy elég sok terv van vele, de csak a töredéke lesz úgymond megmutatva először így képekben, meg így a interneten fönt a nézőknek. Szeretnénk úgy megcsinálni ezt az autót, hogyha valahol rajtba állunk vele, vagy elmegyünk, akkor azt mondják, hogy hú, ez igen, ez gyönyörű. Úgyhogy tényleg... Jó is menjen meg, jó is nézzen ki. Hát igen, csak az a baj,
Ha gyönyörű lesz a kinézete, akkor féteni fogom, de azt megcsikarolhatjon. De ha hát a csikaródik meg, hát akkor csikaródja, azért van. Hát úr, egy picit vastagabban kell majd a festéket fújni rá. Hát, vagy valamit ráragasztani, és akkor megcsikarodik, csak le kell húzni a fóliát róla, azt akkor jó van. Lehet kapni egyébként ezt a karszáló fóliákat, na, mondjuk. Na látod, figyelj, azért mondom, rá kell oda húzni. Majd promózzuk, akkor valakit találunk fóliást is, aki ezt bevállalja, hogy... Igen, például. Tervek azok megvannak, hát az biztos, hogy kap egy másik ajtót, mert ez nagyon csúnya. Igen, itt azért volt egy icipici harci sérülés rajta, igen. Hát az még az előző tulajnál történt. Én nálam hál' Istennek nem volt ilyen, hogy csikarás vagy valami, vagy horpadás. Már nem, mintha sokat mentem volna vele, mert az előző motor az teljesen kikönyökölt benne. Hát igen, úgyhogy ez úgy indult ez a projekt, hogy ugye motorcsere nagyjából a kezdésnél. Hát először úgy jött az autó, hogy be se indult. Rossz volt benne a motor. Hoztam bele egy motort, egy ilyen 1-5 piszkát, és akkor lementem vele mezőkövesdre, akkor volt az R-Cup-nak az utolsó igen. mezőkövesdi futama, és akkor előtte való nap én lementem. Azt jó éreztem volna magam, de hát ott kezdődött, hogy elkezdett bekopogósodni a motor, utána eltört a lengőkarnál a csavar, ami a bölcsőből kijön, úgyhogy jó, onnan kezdődött a probléma, és akkor decemberben lett volna egy ilyen gyerekeknek ilyen élmény autóztatás Mikulás nap alkalmából, megint autómentő, jó van, gyerünk. Körülbelül 3-4 kör, amit még bírtam vele menni, onnantól teljesen ki is könyökölt a motor. De úgy, hogy málig volt annyi erő, hogy az autómentőig odálljak vele. Na hát igen, ezek a projektek mindig így kezdődnek, ugye, hogy az ember csak úgy fogja magát, vesz egy autót, hogy majd csak megyek vele, és utána ugye jönnek a problémák elő. Utána ugye foglalkozni kell vele, amíg megint autó lesz belőle, megépíteni. Tehát nem bírtam magammal, az internet a barátunk. Most nem a Google, hanem az internet, és akkor hoztam hozzá egy másik ladát. Így ez a motor volt benne, és akkor így be volt téve a kettő egymás mellé. Jó, akkor ebből ki, abból ki, ebbe be. Akkor rakjuk össze a dolgokat, minden jó legyen. És akkor, hát, lámpa fénynél, de nem érdekelt, hallani akartam a hangját, úgyhogy lámpa, és akkor csavarozgattam összefele, hogy mondom, ennek még ma menni kell. És akkor úgy is volt, össze lett csavarozva minden, elfordítottam a kulcsot, és indult. Nagyon jó. De nem csak ez az autó van itt, hanem még van lehetőségünk megnézni egy másik autót is. Egy nem mindennapi példány. Így van. Nem a tiéd az autó, ez csak itt van most tárolva nálad. Az egy versenytársunké, és hát egy csapattagunké. Meg is mondhatom a nevét is, Bánhidi Viktor. Őneki van egy nagyon szép 1002-es ladája. Az tavaly kapott egy széria motort, mert ami benne volt, az sajnos elfáradt. Hajtókar napvilágot látott, de mint egy jó ladás, olyan nincs, hogy az nem működik. Mindent meg lehet csinálni, és akkor így lett bele egy másik motor téve, és most kis renoválásom van még nálam, kis olajcsere, meg ilyen apróságok, úgyhogy... Úgyhogy nézzük meg most ezt a szép kis 1002-es ladát. Nézzük. Nos, érkezünk ide, a másik garázsba. És itt van a gépsárkány. Most jelenleg olajcsere, megkapja az új olajat, mert bejáratás meg volt 5000 kilométernek, és hát az meglett, úgyhogy az olaj le, és akkor kap egy friss olajat, új levegőszűrőt, olajszűrőt, kis átvizsgálást, és akkor műszaki vizsga, ilyen apróságok. Nagyon szép, a motortere is, tehát nagyon patika állapotban van. Hát ugyebár... Mármint, hogy nem OT-s állapotban, de eredeti, tehát jó állapotban, meg a blokkon is látszik azért, hogy nem csorog lelúra az olaj, tehát azért jó, biztos le volt takarítva, de... Hát rend, persze, csak is úgy rakjuk be dolgokat, hogy azért tisztán kitakarítva, letakarítva. Igen.
Ebben az a jó, hogy ez nem egy túl restaurált autó, hanem csak egy autó, ami jó állapotban van. Tehát ezt az ember majd meri használni, és nem pedig trailer királynő lesz, amit csak hordozgatnak jobbra-balra, gumia meg soha nem látta az aszfaltot, mert nem merik vezetni, mert be vannak szarva tőle, hogy úristen, van egy 10 milliós óta és autóm, csak vezetni nem merem. Hát itt használják, vagyis hát tavaly Balatonra mentek levele, dicsérték nagyon, hogy nagyon szépen ment, hibátlanul, úgyhogy örültem is neki, és akkor hát így jó érzés újra látni a munkámat, és úgy, hogy teljesen hibátlan. Igen. Nézzük meg azért ezt az autót, azért ennek a belseje is nagyon szép állapotban van. Gyönyörű szép állapotú ülések is benne. Az ajtókárpitok. Műszerfal is gyönyörű állapotban. És benne a jó kis modern, de mégis retro rádió. Megadja azt a feelinget, mintha régi lenne. Erre emlékeztek? Fatarom is minden autóba vett ilyet. GPS régi verzió. Régi GPS, meg hőmérséklet kijelző. Mondjuk ez a hőmérséklet kijelző mindig épp annyit jelzett, hogy mennyi hőmérséklet volt a kabinba. Meg ez a GPS, tehát ez tök jó, hogy tudod, hogy merre kell menni, csak ugye... De az nem vezet be az árokba. Igen. Igen, még azok az időszakok voltak, amikor az embernek tudnia kellett térképet is olvasni. De még a további feeling is megvan, bólintós kutya, videóton hangszórók. Azt majd mindjárt meg is mutatjuk a kedves nézőinknek. Igen, ez az igazi retro feeling, meg ugye... All Timer Rally Trophy. Matricák kint. Igen, retro feeling. Két darab bólogatós kutya is van benne. Igen. Meg a videóton hangszórók, az igazi jó kis H betű felragasztva. Belülről. Jó nap, szívta. Jó nap, szívta. Szétrepedezve. De eredeti. Hát igen. Teljesen szép állapotban van amúgy az autó. Minimális itt-ott hiba van rajta, de hát most azért ez elvárható egy olyan autónál, amit használnak is. És mondom, nem trailer királynő. Úgyhogy... És ha hiszed, ha nem... Akkor hozták az autót hozzá, még akkor se tréleren hozták, motorhibásan, hanem inkább húzva. Úgyhogy még akkor se látott trélert. Na ez a nem mindegy. Ez a nem mindegy. Hát igazi retróból hozták. Így van. Régen mindenhova húzták az autókat. Így van. És eljutott a KVB-be akkor is. Így van. A kötél az mindent is megvolt. Így van. Remélem örültök ennek a mai meglepetés napnak, itt egy ilyen kis gyors garázs látogatásba József Edvinnel. Itt a főladásunk, ugye? Nem. Több, ugye nagyon szereti a ladákat, mert mindig van itt legalább egy vagy kettő. És még a másik még nincs is itt. Igen. Az meg még egy bérelt garázsban van, úgyhogy egy nagy fekete fóliával letakarva alatta, még véletlenül se, hogy a hideg érje alulról az autót. Úgyhogy az teljesen óva van. Az a Silvester Rally Classic előfutás óta, az nincs is használva. Az be van zárva teljesen, úgyhogy az óva van. Jön majd a tavasz, és akkor elő lesz hozva. Hát, milyen százalagban süt a nap, száraz lesz az aszfalt, nem lesz ilyen sár, meg víz, meg hó, meg ez az amat. Só. Só, igen. Mi a legnagyobb ellensége a klasszik autó, minden autónak, de a klasszik autónak meg már különösen. Így van, úgyhogy majd amikor már nagy jó idő lesz, feelinges, rövid nadrág, rövid ujjú, napszemüveg, könnyék ki, akkor majd megyünk. Meg rajta a felirat, hogy borítsátok vissza, fejjel lefelé. Nem, az a piros. Az a piros, ez a kék. Tudom, ez az év tudom. Márkája. Mire ki van ragasztva hátra az év márkája 2016. Na látjátok, mindegyiken megvan, mindegyik ladán, hogy melyiken mi van. Tehát ennyire ladás az Edwin. Hát az év márkája 2016, ezt pont akkor építettem újra, 2015 és 16, és ekkor jött be az új Lada 2016-ba. Akkor lett új menő, ez a Vesta és a társai, ez a műanyag Lada, mert én nekem az a baj az én szememben, azok nem Ladák. Hát igen, szerintem a kedves nézőink is ezt így gondolják, hogy a Lada az a Lada, igen. Meg a Lada. Igen. Tehát nem ezek az új műanyag elektronikai.
Igen. Termékekkel ellátott járművek. Így van. Ennek a hibakód olvasója egy 13-as kulcs, egy csavarhúzó, egy kombinált fogó. És megvan oldva. Útközben minek kellett nálad lenni, hogyha valami van? Egy kondinak, megszakítónak, egy rotornak. És mehettél tovább az úton. Nem a legnagyobb szerszámkészlettel kellett elindulni, ahhoz, hogy egy ilyen autót megjavítsunk annó. Így van. Most például... Megjavítani is kellett őket. Elmégy az új ladákkal az úton, és akkor valami van, kijelzi a hibakódot, tedd rá a gépre, kérdeztesd meg a géppel, hogy mi a baj az autónak. Ez nem az én világom. Persze. Persze. Ez más világ. Úgyhogy, kedves nézőim, reméljük, tetszett a mai műsor. Remélem örültök, hogy megmutattuk Edwinnek itt a játékházát, meg majd megmutatjuk még esetleg a többi dolgát is, meg már láthattátok is egyébként az egyéb műsorokban, ugye a hegyi felfutókon, ahol megyünk klasszikba. Úgyhogy, ha tetszett a műsor, ne felejtsetek el dobni egy lájkot, dobjatok egy kommentet, hogy mit gondoltok róla, és találkozunk a következő alkalommal. Köszönjük, és köszönjük Edwinnek is. Sziasztok! Sziasztok!